Ajjaj. Mindenki nyom mindent, mindenki mond mindent, Ross Brown pedig valami fekete mágiába kezdett bele. Hivatalosan nem lehet csapatutasítást adni rádión keresztül, de az nem számít csapatutasításnak, hogyha valaki azt mondja, hogy a Kankalin sötétben virágzik. És akkor ez a 8-as kódként szerepelhet mondjuk adott esetben. De az a vicc, hogy Massa megint gyorsabb volt, tehát Massa egyelőre 1,2 gyorsabb körönként. Tehát, hogy erőből Schumer most nem tudja megelőzni Massát. Van még a Kankalin módszer persze, de... Gyulám, a Kankalin módszer? Tehát az előző hülyeség, amit mondtam, az már módszerré fejlődött. Gratulálok. De egyébként technológiailag egy jó alap, ha Kankalin módszernek hívjuk. Kíváncsi vagyok, hogy ezt most a Ferrari alkalmazza. Megmondom nagyon őszintén, hogy